Sziasztok! Szeretettel üdvözlünk mindenkit Palkonyáról. Bejelentkezünk újra, hiszen nagyon régen csináltunk tartalmat már az Együtt megyünk csatornánkhoz. Úgyhogy kövessétek be ezt a csatornát, ez nagyon izgalmas dolgok jönnek. Egy podcast sorozatra készülünk, aminek a nemes egyszerűséggel az a címe, hogy az asztal. Hiszen egy olyan asztalnál ülünk, ami nekünk is nagyon fontos, hiszen itt vagyunk a mi életterünkben, a nappalinkban, ahol a mindennapjainkat töltjük, és ennek ez a pikantériája, ettől bensőséges, hogy hívunk izgalmas vendégeket ebbe a műsorba. Olyan dolgokról beszélgetünk, amik visszavezetnek minket az asztalhoz. Hosszabb távon az a terv, hogy mindig lesz egy vendégborász, az asztalnál egy vendégséf és egy olyan közéleti személyiség, aki szintén nagyon érdekes aspektusból tudja megközelíteni az adott témákat, és gyakorlatilag egy nagyon felszabadult kis beszélgetés lesz. És most megtudhatjátok, kik lesznek a mai vendégeink. Malatinszky Csaba borász, Kálai Csaba séf, Szentesi Éva író.